A Dealbookban nagyon egyszerűen be tudunk adni utasításokat. Egy egérkattintással vehetünk, vagy adhatunk el eszközöket. Ennek egyik legegyszerűbb módja, hogyha az oldal tetején található kötések menün belül az új megbízások menüpontra kattintunk. Ekkor egy új ablak fog megnyílni a Dealbookon belül, bal oldalt felül a kiválasztott eszköz aktuális árfolyamát látjuk, alatta pedig 7 különböző utasítás típusból választhatunk. Válasszuk ki a piaci megbízást. Az eladás vagy vétel gomb kiválasztásával küldhetjük el az utasítást, amit utána külön meg is kell erősítenünk. Ezt a megerősítést minden utasítás elküldése előtt kérni fogja a program. Ha a vételgombra kattintottunk, az utasítás egy pillanatra megjelenik a függő megbízások ablakban, mielőtt teljesülne, rögtön utána pedig láthatóvá válik a még mindig nyitva lévő új megbízás ablak legalsó részében, legutóbbi tranzakciók felirat alatt. Itt ellenőrizni lehet a megbízás azonosítóját, a megbízás teljesülésének idejét, a művelet típusát, méretét, az eszköz jelét, az árfolyamot, ahol teljesült, a megbízás és az utasítás jelenlegi állapotát. Könnyen áttekinthetők a nyitott pozíciók a Nézet menüben található nyitott pozíciók menüpontra kattintva. Ez egy új ablakban fog megjelenni, ugyanez az ablak egy Ctrl-P billentyű kombinációval is előhívható. A legutóbbi pozíció, amit nyitottunk, ott látható majd a többi nyitott pozíció között az összes adatával együtt. Ez jelenleg egy darab Apple CFD vétel volt 193,7-es árfolyamon.